Ady Endre Párizsban járt az ősz. Párizsban tegnap beszökött az ősz, Szent Mihály útján suhant nesztelen, kánikulában, halklombok alatt, s találkozott velem. Ballagtam éppen a Szajna felé, s égtek lelkemben kis rőzsedalok. Füstösek, furcsák, búsak, bíborak arról, hogy meghalok. Elért az ősz, és súgott valamit. Szent Mihály útja beleremegett. Züm-züm röpködtek végig az úton tréfás falevelek. Egy perc, a nyár meg sem hőkölt belé, s Párizsból az ősz kacagva szaladt. Itt járt, s hogy itt járt, én tudom csupán, nyőgő lombok alatt.